Üdvözlök mindenkit a Biliárd TV-n! Mai adásban két játékos teljes szettjét fogjuk kielemezni, Tímár András és Püski Sándorét. Mindkét játékos a Korona alcsapatban játszik. Megnézzük a statisztikákat, ha kell visszatekerünk, megállítjuk a játékot. Mai adásban egy kis technikai malőr beugrott. A lényeg, hogy ott tartott, hogy megnézzük a statisztikákat, ha kell visszatekerünk, megállítjuk a játékot, és átbeszéljük a legérdekesebb, legtanulságosabb lökéseket, amiért remélem majd nem vesznek engem elő. Tartsatok velem, izgalmas elemzésre számíthattok. Két kiválóan képzett játékos játékát fogjuk megnézni. Kíváncsian várom, hogy a meccs hogyan alakul, mert még én sem láttam. Többször megállítom a videót, mert csak így tudom pontosan lestatisztikázni a meccset. Oké, akkor vágjunk is bele. Fehérrel lesz Tímár András, sárgajóval pedig Püski Sándor. Remélem, hogy most a nyilak működni fognak, nem úgy, mint legutóbb, hogy beígértem nektek, és a nyilak egyszerűen nem jöttek elő. Most a nyíl ott van, mint láthatjátok, a fehér golyótól bal oldalt láthatjátok a nyilat, ez azt jelenti, hogy ő fog kezdeni. Még itt egy-két paramétert gyorsan beállítok, és ha minden jól megy, akkor el tudjuk ezt mindjárt kezdeni. Még itt nekem kéne valamit csinálni, amit még nem jó. Ja igen, ez zavart be engem. Jó. Följebb. Kicsit lejjebb. És most várjuk a Bandi bácsi kezdését. Na, beigazítottam mindent a helyére. Nem olyan egyszerű, nagyon sok mindennek itt klappolni kell, hogy el tudjam indítani ezt a Biliárd TV-nek a közvetítését. Úgyhogy vágjunk akkor tényleg bele, nézzük, megnyomom a play gombot, és Andi bácsi neki is áll a lökésnek, beleáll, belekészül, és a tőle megszokott 15-öt azonnal be is ütötte. Nézzük. Statisztika bent van, 15 ponttal indul Tímár András a fehér golyóval, Püski Sándor mosolyog, ahogy ő mindig szokott, úgyhogy nézzük. Kilences dobás érkezett, játékos 2-től. Remélem nem lesznek olyan gyorsak, hogy mindent le tudok követni, de ha nem megállítom a videót, azt néztek el nekem, de csak így lesz pontos minden. Okay. Nem olyan lassú játékosok ők. Nézzük akkor, mit fog csinálni Püski Sándor jelen pillanatban. Egy kvartot láthatunk, ami egy nagyon picit rövid lett. 0 pontot ért el ezzel. És Bandi bácsi pedig kiskörre készül bele, ha jól látom, és az övét próbálja húzni a sarok felé, ahogy kell, és nagyon szép tempóval meg is lökte. 5 jó pont lett neki. Érdemes volt figyelnem, hogy a golyóját húzza a sarok felé. Én nagyon ügyesen csináltam, próbált nem hagyni semmit. Pont jó írtam mindent? Várjatok egy picit, állítsuk már meg, hogy itt most akkor nézzük, hogy mi a helyzet. Pillanatban nézek, jó. Sárgával lök, eddig minden klappol, minden jó, megyünk tovább, elnézést, nézzük. Egy sarokállást látok, úgy látom egy kis forgatóval. Nagyon picit hosszú lett. De egy kicsit a tempó az gyenge lett, így Bandi bácsi szépen meg tudta ezt a két fásállást ütni. És nézzétek meg ezt a tempót. 4 pontot csinált.
A billentyűzetem még mindig nem javult meg, legközelebb tényleg meg kell nézzem. Jó, megyünk is tovább. Ez egy nagyon szép ütés volt, két vásárlás, tempóra figyelt, hogy ez nagyon meg volt dobva szerintem pontosan. Nézzük, figyeljük ebből az állásból, mit fog kihozni Püski Sándor, aki kvartolt. Remélem, hogy nyilak jól mozognak, még nem tudtam ráfigyelni. Na, egy kicsit megint rövidíteni kell, úgy látom a lévit. 2, és nézzétek meg, szépen átmegy a másik oldalra, tudatos dobás. Én is sokszor gyakorlom, csak nem mindig tudom meglökni. De ezt így kell. Még olyanokat ott hagyjuk, a másikat, azt pedig tempózzuk a fasor mellé. Hát Püski Sándort azt meg tudjuk, hogy ő falból olyanokat tud ütni, amit nem sokan tudnak. 26-12, jól van egyenlőre. Jó, ha véletlen az író meg én nem jól írunk, akkor megállunk, mert akkor lehet, hogy valamit elírok. Nézzük. Ez 15 rossz lett, nem? Jó Isten, 15 hiba. Elítjük egy picit. 15 hiba. 0.15-et adott. Igen. Visszatekerném, hogyha nem haragszatok meg, ezt megnézném újból. Itt mi történt. Jó, kicsit visszatekertük. Itt volt 3, jó. Elemezzük ki ezt a dobást, hogy itt mi történt, ha valakit érdekel, engem nagyon. Közel áll a Mandinerhez, nem nagyon tudja jól kezelni a golyóját, ahogy látom. Piros benne van a duplába. Nem tudjuk megfogni a miénket, fal mellett van, pillanatok alatt el tud menni, el tud fordulni. Nagyon balforgatóval meghúzzuk, akkor a Mandinertől bal felől fog jönni, egyértelműen visszafele a fasor fele. Picit alulütjük, akkor megint. Ha egy kicsit síberesen üti, akkor bal oldalt, akkor el tudja épp húzni, hogy ne menjen vele a fasorba, akkor egyértelmű, hogy a bal felütjük, akkor Mandinertől fölfele fog menni a fehér golyónk. Én úgy próbálnám ezt meg, valószínű. Persze meg lehet ott fogni is, aki ügyesebb, de nagyon-nagyon vigyázni kell, hogy ott azt a golyót ott ne húzzuk meg, mert ha meghúzzuk, az könnyen bele tud fordulni onnan a falról, bele tud fordulni a fába. Én azt hiszem, hogy ez olyan gyorsan történt meg, közben itt statisztikázok, hogy valami ilyesmi lehetett, hogy a piros üthette be, de aztán nem haragszatok, én ezt meg szeretném nézni, itt mi történt, úgyhogy kicsit fogom lassítani, ez az elemző videó, az pont erre van, úgyhogy ezt néztek el nekem, aki gyorsan akar eseményt látni, akkor ez nem az a csatorna, hanem ez az, ahol egy picikét próbálom én ezeket a lökéseket kielemezni, hogy mi történik, hol a hiba. Nézzük. Aha, lepattan. Az övé föl van. Aha, az övét fölvitte, síberesítette Bandi bácsi szépen. Tehát vigyázott, hogy ne menjen az ő golyója befelé, a fasor felé, tudta ő is. És elindult a fehér golyó, látjátok, hogy nem befele a fa fele megy, hanem elindul, síberesen megy fölfele. Na most itt az a kérdés, hogy valószínűleg kapott ezek szerint akkor ott egy tust, és a tust meg beüthette? Beüthette az övét, igaz? Igen. Még egyszer visszamegyek. Nézzük. Tehát az övé megy balra, fordítja az övét, a fehér golyóig eljutottam amúgy. Picit lehet, hogy lassabban fog az agyam, nézzétek el nekem, de én nagyon szeretem részletesen kielemezni, látni szeretném, hogy ezek a golyók, hogy pontosan merre mennek még. Tehát bal oldalra elmegyünk, elhúzzuk bal oldalra a miénket, majd onnan nem egy vonalba, hanem egy picit a bal faltól jobbra tart fölfele a sarok fele, és akkor nézzük, hogy a sárga golyó közben a fehér, az most már megfejtettem. Sárga golyónak a mozgása érdekel engem.
Aha, tehát rámegy a pirosra, és a piros okozza a problémát. A piros ütötte meg, a pirosról lepattan a sárga. Aha, és a sárga meg megpofozza, na igen, megpofozza a fehér golyót, és ebből lett a baj. De mire kell itt odafigyelni? Nagyon-nagyon kell figyelni, amikor eltaláljuk a célgolyót, és a célgolyóról telibe találjuk a piros golyót, akkor annak a lepattanási iránya azt nem könnyű kiszámolni. Úgy gondolom, azt a legképzettebb játékosoknak is nehéz. Két opció van ilyenkor, ha lehet, akkor megpróbálni, én úgy gondolom, egy picit finomabban, mivel nem tudjuk nagyon kontrollálni ezt az állást, mi merre megy, és talán egy finomabb lövéssel talán nem kerülünk ekkora bajba, de ezek nem könnyű állások. Őszeszek, srácok, én ezeket nagyon-nagyon óvatosan ütöm. Persze van, hogy én is beleütök, meg mindegyikünk bele kell ütni, mert van olyan állási, nem azt mondom, de mindig az én fejemben mindig megszólal egy csengő, egy vészcsengő, hogy jajaj, na itt most van az a pillanat, amikor pontosan nem fogom tudni, csak sejteni, hogy nagyjából merre mehet, de azért nem egy pontos döntés, és ha lehet, akkor kerülöm ezeket a movokat, ezeket a megoldásokat, mondom, még egyszer, van, amikor bele kell ütni, nem azt mondom, inkább azt javaslom nektek, ha elfogadjátok ezt tőlem, hogy talán lehet, hogy ezeket kerüljük jobban, többször, szerintem nem szabad kockázatos dobásokat beállni, tehát ezt, ha valaki tudja, ez a Timár Bandi bácsi egy nagyon tapasztalt képzett játékos, tehát ő nála jobban ezt nem igazán tudja senki, de én azt mondom, hogy én ezekre nagyon szoktam figyelni, és itt is jól látszik az elemző videóba, hogy egy pillanat alatt egy ilyen döntésből bele lehet gabajodni, és jól látszik, hogy ez egy 15-ös hiba volt, és az sokán. És jön egy jó játékos, ráüt egy 10 pontot, és utána kaparjuk a fejünket, hogy vajon akkor itt most azon az egyetlen egy hibás, rosszul megítélt döntésünk, ami itt lepattant, láttátok, pirosról föl a falra, sárgáról fehérnek el, teljesen másik irányba ment a fehér, így megütöttem, mert amúgy fölfele ment volna, kapott egy tust, és addig ütögette, hogy itt a két golyó 15 hibát hozott Bandi bácsinak. Na, menjünk tovább, nézzük, akkor ebből tanultunk, hogy erre kifejezetten mindenki nagyon-nagyon figyeljen. Vigyázzatok erre, hogy lehet ilyen hibába ne fussunk bele. Jó, közben akkor én itt beírtam, jó, 15 pont. 26-27-nek kell lenni az állásnak. Na hát ez egy nagyon szerencsétlen, kellemetlen dobás, de kerülni, én szerintem meg kell próbálni, amely lehet kerülni ezeket. Ér. Nem jó, miért a fehérnek írja? Nem? Nálam 26-27. Álljátok egy kis meg rosszul írja, nem? Jaj. Ez az írókra kell figyelni. Legutolsó teszt videóm a másodikban is volt egy 4 pontos elírás, úgyhogy itt érdekesen előjönnek az írók hibái. Remélem, hogy ilyen ritkán van, meg persze biztos előfordul, de egy jó tanács, hogy mindenki figyelje az írót, és tessék inkább oda pillantani. Én mondjuk szoktam, agymód van rá, többször oda nézek, megvan a pont, nem rohanok, nem kapkodok, nem lóversenyez, főleg egy hosszabb versenyen vagyunk, akkor úgy gondolom, ha végre az asztalhoz tudok kerülni, akkor már tegyem oda magamat minden téren, és követni kell az írót is, hogy nehogy hibázzon számolni. Innen nagyon szoktam számolni, mert engem kizökkent a játékból a fejbe, máshol kell legyek, én szeretek csak a biliárdra oda koncentrálni, de viszont pillantok állandóan az íróra, és mint látjátok, figyelni kell, a hibák azok előfordulnak, emberek vagyunk. Már Bandi bácsi ott jelezheti, hogy vigyázz, nem jól írod, mert jó lenne, hogyha én kapnám ezt a pontot, de sajnos ez a pont az el lett adva, és az a Püski Sándorhoz kell, hogy menjen. Itt van egy állás, nem egy könnyű megint. Kíváncsi vagyok, hogy ezt a Sándor hogy fogja megoldani. Lehet ebből lehet kiskörre ütni, rövidíteni, de
de megint ha rövidítünk, akkor pont ugyanaz van szerintem, hogy ha röviden találjuk, akkor a piros fele fog menni a miénk, ha nem jól kezeljük a golyónkat. Még ha jól kezeljük, én úgy gondolom, akkor is annak ott nagyon arra fele kéne menni, így a szögből ítélve. Persze farsokkal, forgatókkal tudunk csalni ez ügyben, de én úgy látom, hogy ez, mivel rövidítenünk kell, egyértelmű, hogy a golyónak a bal oldalt fogjuk eltalálni. Ezáltal nagyon-nagyon a piros fele kellene annak ebből a szögből fordulnia. Úgyhogy itt érdekes, hogy most a Sándor meg fogja ezt rövidíteni, ezt nekünk, röviden találja, és az övét próbálja a pirosra terelni, vagy én mondjuk valószínű, hogy én ebből megpróbálnék egy nagy kört ütni, síberrel megpróbálnám az én gólyomat fölfele tolni a sarok felé, a jobb felső ficakba, és hátulról pedig 1, 2, 3, 4, az 5. falból kellene vinnie egy 5-ös, egy 10-est, ha pontosan van kivitelezve, és ha minden jól megy, akkor nekem a technikai dobásnak az a lényege, hogy a 2 golyót szeretném fölhelyezni. Most elmondom, hogy az én fejemben mi van, 10-ből 8-szor, 9-szer biztos, hogy nem sikerül. Mondjuk, ha egy picit jobban megy a játék, akkor van, hogy össze-össze jön, de ezt én úgy gondolom, hogy ezt itt meg lehetne úgy ütni, és a két golyót egymás mellé próbálnám helyezni. A jobb oldal, a fehér a jobbról menjen oda, a jobb ficakba, és a sárga golyót az pedig a bal ficakba helyezném el. Tényleg már várom kíváncsian, hogy ebből a Sándor mit fog ütni. Nagyon fontos itt a golyókezelés, hogy kezeli a golyóját. Rosszat nem szabad adni belőle, és a pirosnak a lepattanását kell nagyon figyelni, mert Bandi bácsi is egy ilyen helyzetbe gabajodott bele az előbb. Nézzük. Aha, mögé ütött? Jól láttam? Ő mögé ütött. Ups. Nem tudom, a Sándor itt mit akart. Hogy itt mi volt a fejében, ezt csak ő tudja. Nem tudom. Az biztos, hogy annyit tudok, hogy kockázatos állás volt, és ezt ő is érzékelte, hogy ott, hogyha rövidít, akkor piroson lepattan az ő golyója, és nem tudom, hogy szerintem saves akart ütni ebből. Talán arra gondolok, mert ilyen tempóval biztos, hogy nem akar pontot ütni, nem helyezni akarta a golyót, lehet az övét föltolni a sarokba. Nem tudom amúgy. Én ezt nagy körre bevállaltam volna, szerintem ez arra jól állt. Még a nagy körből lehetett volna azt ütni, hogy még akkor a piros felé tudjuk a miénket húzni, hogy akkor nem rövidítünk, és nem fog a piroson lepattanni, hanem legrosszabb esetben jobbról elmegy a piros mellett, de ott közelébe fog menni, hogy fölfel a sarok fele menne a mi golyónk, úgyhogy még ilyet láttam volna benne. Na, menjünk tovább. 26-27 az állás, az író jól ír. Itt érkezett akkor egy 0 pont. Nézzünk egy panelt, ami működik, hogy itt hogy állunk. Jaj, én belelógok a képbe, ezt nézzétek el nekem, nem tudom, mindegy. Valahogy, hopp, itt meg ez nem lett befrissítve. Látok egy pillanatot? Álljunk meg, jó, mert valamit itt meg kell csináljak még. Valami nem jó helyen van, minek nem ott kéne lenni. De mindjárt megoldom. Igen. Mondja, hogy igen, ez még nem lett jól megcsinálva. Inkább nem volt rá időm. Mindig akarom, de mindig ez a dolog, ez valahogy lemarad. De most fel fogom a végén nótolni, hogy ezt mindenféleképpen meg kell csinálni, de közben még ezt sem addig azért beszélek, hogy közben itt a mai nap is volt egy kis időm, és azzal foglalkoztam, hogy legyen a Biliárd TV-nek egy Facebook oldala. Ott is el tudtok most már érni engem, illetve a Biliárd TV-nek a csatornáját, és a TikTokon is jelen leszünk.
TikTokon is lesznek szép dobások, lesznek olyan dobások, amire épp a játékosok nem annyira büszkék, úgyhogy több mindent tervezek, illetve láthattok majd, ha csak arra vagytok kíváncsiak, hogy mit tudom én egy játékosnak, hogy egy lökése, hogy alakult, azért fogok majd ilyen klippeket kivágni, és ezekből a klippekből lesznek ilyen YouTube Shorts videók, és ezek a kivágott YouTube kivágások, ezeket még átteszem majd a TikTokra is, úgyhogy több felületen fog ez menni. Mindenféleképpen a cél az, hogy ezt a magyar 100-szos biliárdot egy kicsit így YouTube-on is és közösségi oldalokon is mindenféleképpen szeretném, hogyha többen játszanák ezt a sportot, és én most itt mindent megpróbálok elkövetni, hogy kicsit színesíteni ezt a dolgot, és több felületre eljutatni. És tudjátok, az emberek szeretik ezeket a gyors videókat, és ebből az irányban is menni kell, mert úgy gondolom, hogy ez lesz az egyik kulcsa annak, hogy valami jól működjön. Na jó, közben itt elkészültem az adatokkal, amit nem volt megcsinálva, úgyhogy majd mindjárt visszaáll a rend. Szerintem jók leszünk. Na most nézzük azt a statisztikai panelt, hogy néz ki. Jó, ott még benne vagyok, de én már most onnan nem jövök ki nem baj, épp mondjuk ki tudnék mászni, de amúgy nem értem, hogy most miért vagyok benne. Legutóbb ebben nem voltam benne ebbe. Opia, hogy azok is benne vannak. Na mindegy, egy pár dolog belelóg, de néztek el nekem, hogy most próbáltam ilyen időzítőt bekapcsolni a streamhez, meg tehát próbálom ezt a kis csatornát, meg ezt a Biliárd TV-t összehozni, de annyi mindent kell csinálni, hogy egyszerűen nem tudok mindenről figyelni, és így vannak hibák, de ezekből a hibákból tanulok és építkezek, úgyhogy például azokat az elérhetőséget onnan eltüntetjük, és mindjárt hogy is néz ki ez, azt mondja, hogy hol is vagyok. Ja, na onnan elmásztam. Ne zavarjon benneteket, jó? A kameraképem annyira nem is fontos. Jó, úgysem miattam vagytok úgy ezen a csatornán, hogy az arcképem, hanem az, amit mondani akarok, vagy mondani szeretnék. Oké, tehát 27-26 az állás, direkt pontarány 5,2, Püski Sándornál 0. Azt mondja, hogy 83%-os direkt találati arány, egyelőre a Tímár Andrástól ez nagyon jónak mondható, nagyon magas ez a szám, de még a minta kicsi. A lastalátarány 16,67, de ott még nagyon kis pár lökése van, tehát az a statisztika mind nagyon nem állt be. A lastaláti arány azt mondja, hogy Püski Sándornak 100%. Az ugyanhogy jött ki. Mondja direkt 2. 9.00.00. Azt nem tudom, hogy az miért jött ki, majd azon még majd azt nézzük, hogy ott mi történt, aztán a végén majd ráfrissítünk erre. Jó, egyelőre hibapont a 15 az ott van, az szerepel Tímár Andrásnál, azt látom. Igen. 0 pont Püski Sándornak, direkt lökések 5-ös. Jó, menjünk vissza innen. Azt a falast azt majd át fogom nézni, hogy ott miből jött az ki, mert azt nem nagyon értem, ott annak nem annyira kéne lenni, hogy azt majd a végén arra rászámolok, hogy nem jó helyre lett valami. 0-0-0-0. Nem tudom, hogy azzal mi történt, de az ott szerintem nem lesz jó. Na nézzük, menjünk akkor tovább. Tovább tudunk. Talán majd most. Hát ez kicsit lassabban megy, de ez egy ilyen videó lesz, ez van 6-os. 6-os sorokból érkezett a 6-os. 227.
Mint akadna a videó, nem? Nem látjátok? Mint akadna, nem? Nekem olyan furcsa, olyan akadozott, nem? Kicsit kettő. Tegyünk egy kamerát oda. Oda pakolom magam, ott legyek. Kettőt csinált, eddig láttam. 32-29 az állás. Hát nehéz így elemezni, hogy közben írkálni kell itt mindent, mert számol itt automatizálva vannak a dolgok, de azért van egy-két adat, amit muszáj fölvigyek, mint minden statisztika is, azért minden statisztika adathoz, minden statisztikának muszáj beírni dolgokat. Csak így nehéz. 4 pont. Nem sokat látok most a Sándortól, ahogy löki. 36-29 ez legalább eddig jó. Ez mi volt? Tempózni akart megint? Halálat volt. Oké. Halálat. Simán leütött, igaz? Ja, lehet, hogy így. Ez lett volna a terv. Láttátok ezt? Hogy a piros mögé? Övét fogja ott, és a férújot lehozza a piros mögé? Elképzelhető amúgy. Mert ha ezt tudatosan ütötte, én bízom benne, hogy tudatosan ütötte, mivel a tempójából megint az jön le, hogy nem akart erősen ütni. Tehát valószínű, hogy szép akart ütni. Hát így akart, akkor ez gyönyörű dobás volt. Szép, hogy Sándor. Andi bácsi üt. Úgyhogy egy 4 pontost. Okay. Négy pont megvan. 40-29 nálam. Jó. Na. Ez megint egy nem olyan könnyű állás. Kíváncsi, hogy fogja megütni. Eddig vékonyan kell találni, és kérdés, hogy ilyenkor mit szeretnénk, hátulról akarjuk vitetni, vagy előre akarjuk ezt dupát leütni, illetve hogy a golyónkat azt hova visszük, hogy kezeljük. Kíváncsi vagyok, hogy ezt hogy üti a Sándor. Nézzük, lassítom, jó? Oké, figyeltek? A sárga golyónak az útját nézzük, és a fehéret. Aha, röviden fordul, és rövid lesz valószínű. Ezeket az állásokat nem tudom, hogy vagytok vele, de ezeket borzasztó könnyű rövidre ütni. Minden alkalommal, amikor ezt az állást megdobom, mindig úgy vagyok, hogy csak rövid ne legyen, mert ez 90%-ban rövidre megy nekem. És már eleve úgy próbálom megütni, hogy hosszabbra. Na nézzük. Aha, és igen, arról meg nem beszél, hogy onnan meg már visszafele szokott jönni. És kapott egy tus, 2 tus, minden. Igen. Hát ez nem volt szerintem egy könnyű állás abszolút. Nagyon-nagyon könnyen, olyan nem menjen a monitor. Nagyon könnyen bele lehet hibázni, sokszor inkább úgy mondom nem ütünk belőle pontot. Jó, nem rakszatok, nem sietek ebbe a videóba, abszolút jó, tehát nem akarok itt rohanni, úgyhogy szépen lassan veszem fel ezt a videót, srácok. Kedves nézőjeim, jó, hogy minden oda kerüljön, így is még azt a falas játékot azt meg kell nézni, hogy ott mi van, mert ott valami, ott nem jó az adatot nekem. Oké. Ez valószínűleg körütés lesz. Nézzük, hogy Bandi bácsi a saját gólját hova fogja vinni. És nézzük, hogy meg tudja ütni azt, hogy a célgolyója az ide lejön, legyen piros. Szoktam figyelni, egy mód van rá, én próbálom nagyon közel ütni ezt, hogy a piros közelébe álljon meg. Próbálok olyan tempót találni neki, egy mód van rá, akkor vagy a piros elé, vagy a piros mellé, vagy ha nagyon jól sikerül, akkor a piros mögé csorgatom be. A lényeg, hogy a piros körül szeretném, hogy megálljon a sárga golyó,
mert az egy nagyon-nagyon kellemetlen helyzet tud lenni, amikor nagyon, nagyon közel áll a sárga-piroshoz, egyszerűen nem tudja az ember lökni az ellenfél, és arra próbálok törekedni mindig, hogy a lehető legrosszabb állást hagyjam az ellenfelemnek. Nézzük, hogy Bandi bácsi ezt hogy oldja meg. Gyönyörűen visszasár, a fehér golyó megy szépen a sarok felé. Ez nagyon-nagyon jónak tűnik nekem már innen így, ahogy megállítottam. A fehér golyó az egyértelmű, hogy síberesen van ütve. Akarjuk, hogy a faltól fölfele menjen, úgy térüljön el fölfel a sarok fele. Fönt kell ütni a golyót egyértelmű, közepe fölött egy kicsit. Lehet fölütni, lehet egy kis forgatót adni. Adunk egy kicsi forgatót bele, akkor a Mandinertől egy picit másfele fog a lepattásszög meg fog változni. Kérdés, hogy áll a golyó, és ahogy lepattan róla a célgolyóról, azt kell megnézni akkor, hogy onnan a lepattás szögből, hogy kell egy kis forgatót adni, az akkor egy picit ezt hogy is fogalmazzak, hogy mindenkinek világos legyen, akkor ott lehet csalni az irányzékkal, és kell is, és akkor ezt nézni kell, amikor így meglökjük, nem csak beleütünk, mert bele is lehet csak ütni, de nagyon fontos, hogy ezeket lássuk, hogy ebbe kell egy kis balforgató, vagy elég, ha fölül megütöm, akkor síberesen berövidül, ha egy kicsit balforgató ütöm, akkor pedig ott meg tudom az útját egy picit nyújtani, úgyhogy ezeket mind figyelni kell, ezért gyönyörű szép ez a magyar biliárd 100-as játék, mert ez nem egy pool. A pool is biztos szép, nagyon, én nem nagyon tudok poolozni, de az biztos, hogy ez a játék, ez egy nagyon összetett játék, a miénk, és én ezért is nagyon-nagyon szeretem. Mert pont ilyenek miatt, amiről beszélünk, hogy eltaláljuk a célgolyót, de azt a célgolyót úgy találjuk el, hogy akkor a saját golyónkat pozícionáljuk, úgy pozícionáljuk be a saját golyónkat, hogy másnak nem maradjon állás, de még amikor eltaláljuk a célgolyót, akkor az pedig úgy álljon meg, hogy a fasolynak a jobb vagy a bal oldalára, vagy a két sarok fele, vagy a piros mellé. A lényeg az, hogy úgy álljon meg a másiknak, ne maradjon jó állás. A Bandi bácsi úgy látom, így félig megállítottam, és nagyon elemzem ezt a videót, mert nagyon érdekel a csapattársaimnak a játéka, nagyon jó játékosnak tartom őket, hogy ők ezeket hogy oldják meg. Ezt nézzétek. Az oda van ütve. Az nagyon megy a piros felé, ha figyeltek. Talán a tempó lesz egy kicsit erősebb, és a piros mögül kijön, de azt nagyon nehéz eltalálni, amiről én beszélek. Mondom én is most ezeket, ezt most ne úgy fogadjátok tőlem ezt a videót, vagy ezeket a Biliárd tévén elhangzott dolgokat, hogy én itt okoskodni akarok, vagy én itt bárkinél jobban tudok játszani, ezt jóval letisztázzuk az elején, nem. Hanem van egy gondolatmenetelem, amit megosztok veletek, nyugodtan aztán lehet erről beszélni, ha gondoltok, vagy írhattok is. A lényeg, hogy van egy gondolatom, és én azt megpróbálom elmondani, illetve a Biliárd TV nézők van, akik nincsenek olyan szinten, hogy pontosan nem igazán tudják, hogy mit hogy kell csinálni. Úgyhogy ez a Biliárd TV az is jött létre, hogy minél jobban kicsit népszerűsítsük ezt a magyar biliárd 100-as játékot, és azért is beszél kicsit többet róla, de valami irányt kell adnom, hogy mik lennének a jó ütések. Arról nem beszélve, hogy sajnos én is csak a fejemben mindig minden megvan, de amikor viszont kivitelezni kell, akkor sajnos sokszor nem jól sikerülnek a dolgok. Még edzésen megütöm, lehet 10-ből 7-szer 8, lehet egy versenyen, bennem van a versenydruk, ideges vagyok, izgatott vagyok, alig aludtam egy kicsit, és sajnos nem úgy mennek a dolgok, és nem oda mennek a golyók, de a lényeg, hogy a fejben, én azt tanácsolom, kedves Biliárd TV néztek, hogy fejben mindig legyen meg az a dobás, legyen meg az, hogy ne úgy álljunk bele egy dobásba, hogy na most beleállok, és akkor most ezt én itt lekoccolom, ez itt majd innen-onnan visz, ez a hozzáállás, ez arra elég, hogy gurigassuk ezt a játékot, meg szórakozzunk, de hogyha egy picit az ember szeretné ezt a játékot egy picit jobban művelni, akkor igenis nézni kell a tempót, nézni kell azt, hogy a saját golyó merre megy, ellenfél golyója, és fejben legyen meg az, hogy mit szeretnénk. Nagyjából ennyi. Menjünk tovább. Láttátok, szépen megérte a pirosat, az ő gólya fölfele ment a sarok felé.
és a piros kilökte. Egy hajszállal szerintem hajszál erős lett, de összességében ez egyértelmű, hogy Bandi bácsinak megvan az, hogy fejben, hogy mit hova kell lökni, és minek hova kell menni, aztán ez más kérdés, hogyha nem sikerül, amiről beszéltem, de ő már az a játékos, aki pontosan tudja, hogy minek hova kéne mennie. Na, hetet írtam, nézzük, 47-29 jól van. Oké, ez egy kicsit, ez most egy kicsit nézzetek el nekem, egy picit most jobban belemegyek az elemzésekbe. Lesznek olyan videók, amikor egy picit nem állítom meg egyszer a videót, de például az a meccs most nagyon-nagyon érdekel, és úgy gondolom, hogy ez nagyon-nagyon abból tud mindenki tanulni, illetve én is, önfejlesztésként is működik ez a csatorna, és látom egyszerűen még jobban, ott vagyunk egy versenyen, és látom azt, hogy ki mit lök, de amikor egy igazi elemző streamben meg lehet nézni, és majdnem képkockánként tekerjük vissza, nem csak az van, hogy visszalassítunk egy állást, és akkor de szép volt, oké, hanem teljesen jól át lehet beszélni, és úgy gondolom, aki szereti a biliárdot, azok szerintem ezt bízom benne, hogy ezt a részét is szeretik a játéknak, amikor igenis kell elemezni, meg szerintem ezek visznek minket előrébb, céljainkat elérjük a biliárdban. Nézzük! Hát ez szerintem Sándor meg fogja ütni duplára. Sokan ütitek amúgy, sokan nagyon-nagyon ügyesek a mezőnybe, szoktam nézni, amikor ezeket a gyengén szépen becsorgatják. Őszinte leszek, srácok, én csodálom azokat a játékosokat, akik ezt olyan gyengén el tudják találni, mit tudom én, nem fél labdára, negyed labdára, szépen csorgatják, és nem tudom, én csorgatom, megy jobbra, megy balra, nekem annyira nehéz eltalálni. Én erősebben szoktam ezeket megütni, és egy-két esélyre játszom inkább, mert azt én nem tudom olyan pontosan megütni, hogy az elsőre szépen bejöjjön 10-ér, és amikor úgy elmegy mellette a golyó, biztos ti is éreztetek már ilyet többször, hogy meg kellett volna ütni, az keményebben. Úgy kellett volna, ez keményebben. Miért csorgattam? Hát elmegy. Most ha hosszúra megy, azt azért legtöbb ezen a szinten már azért az OB1, OB2-es játékosok is már tudják, hogy ha csorgatunk és próbáljuk nyesni a golyót, akkor azt úgy próbáljuk megcsinálni, hogy egy picit hosszabbra ütjük. Hosszabbra ütni, hogyha egy mód van rá, milyenket egy picit még azért kezeljük, és akkor az elmegy a fasortól jobbra, és a mi golyónk az a fasortól balra kell maradni, és akkor még ha egy picit hosszabb is, de nem marad állás. Amikor viszont ezt az állást rövidre ütjük, az nagyon-nagyon bosszantó, mert abból vissza fog maradni állás. Abból biztos, hogy állás marad vissza. Ha ez most röviden üti a Sándor, akkor az ott vagy marad egy dupla, vagy marad ott egy sarok, egy ütős állás, de ebből az állásból rövid nem lehet, én úgy gondolom. Egyre kell törekedni, én mindig arra törekszek, hogy persze nagyon hosszú, akkor elszalad a miénk, tehát milyen egyszerű ez, de figyelek arra megint a fejembe, hogy beleállok ebbe a lökésbe, és ezt a lökést én úgy szeretném meglökni, hogy ez a lökés ne legyen rövid. Én gyengén nem tudok annyira nyesni, főleg a hosszabbakat, azokat meg végképp nem, ami talán egy kicsit a két gól közelbe, azokat én is szoktam nyesegetni, ennyimet tolom fel a sarok felé, és akkor a célgolyót azt pedig próbálom megint úgy nyesni, hogy a két sarok felé próbálom terelni. Tehát gondolatmenetel mindig van, minden lökésemben, és legyen a tietekben is. Nézzük akkor, ezt megint sokat dumáltam, beszéltem, de nézzük, hogy akkor ez hogy néz ki, Sándor, így mit csinál itt. Oké, keményen üti, és a saját golyóját, figyeljétek a saját golyóját. Megütötte faltól egy picikét, már fordul is a sarok fele. Ha itt nagy farssal játszunk, akkor azt meg tudjuk csinálni, mint az olaszok és az olasz játékban, hogy nagy forgatókkal játszanak, és egy vonalba tudják mozgatni a saját golyókat. Mi még úgy gondolom, hogy legtöbben nem vagyunk olyan pontosak, és a mi golyónk az még ott egy picikét nem egy vonalba járkál, illetve adunk bele egy pici kis forgatot, akkor az ott nem egy vonalba fog, hanem egy faltól, az megint a faltól jobbra fog eltérülni. Erre is mindig nagyon-nagyon figyeljetek, hogy mekkora forgatóval játszatok, hogy a faltól az merre fog, és mennyire kell onnan eltérülnie, nagyon fontos. És mi a fontos? Még rövid ne legyen. Nézzük. Eddig rövid, és hátulról nagyon sokszor sajnos, hogyha
olyan a fals, meg minden, akkor nem nagyon arra megy. Nem jól van kivezetve az ütés, nagyon meg van ütve, vagy nincs jól kivezetve, ezt nem tudom jobban elmondani. Biztos sejtek, mire gondolok, amikor nincs jól kézbe egy ütés, akkor a hátsó falról az nem a fasor irányába fog menni, hanem visszafele. De ha nem jól mondom, nyugodtan írjátok meg kommentbe, aztán minden tanácsot elfogadok én is. Jó, nyugodtan, hogyha valamit nem jól gondolok, vagy nem jól mondom, akkor nagyon szívesen veszem a tanácsokat, és azt tényleg el is fogadom, meg is nézem utána még edzéseken is, hogy úgy van, ahogy mondjátok. Én utána vagyok a dolgoknak, aki ismer, azt tudja, nézzük. És rövid lett, amitől félünk mindig, amit mondtam nektek, és onnantól visszafele meg már a fars az amarra viszi, látjátok. Úgyhogy ez nem egy könnyű állás. Sajnos rövid lett, ahogy mondom, hogy nagyon sokszor rövidre fordul, Sanyi is biztos, hogy tudja. 28 milliószor ne legyen rövid, de meg tudjuk ütni, még jobban figyelni, gyakorolni, aztán talán akkor többször fogunk pontosabbat dobni. Itt most én lehet kielemzem a csapattársamat, aztán azt fogják nekem mondani, hogy na jó van Robikám, akkor el is igazolhatsz innen a koronai csapattól, a gyomától, mert itt ledegradálod a játékunkat, úgyhogy remélem, hogy nem lesz srácok ilyen istenő rész. Nem olyan egyszer ez a streamerkedés, hogy csapattársakat elemezni meg minden, de remélem senki nem veszi ezeket rossz néven, vagy bármi, mert félre ne értsétek, hogy nem ez a célom. Jó? Van egy gondolat, amit elmondok, hogy az én játékomat is elemeznétek, abban 500 millió hiba van biztos, de a lényeg, hogy keressük a hibákat, én is keresem, és meg mindig azt hiszem, hogy hol lehetne egy picit javulni játékilag. Oké, na, nézzük ezt az állást. Mindenki nézze meg jól az állást, ki mit gondol erről, meg tudjátok-e ütni, hogy a tietek, ez megint egy jó kérdés. Alul kell megütni, vagy jobb oldalt, mennyire kell meghúzni. Itt, hogyha nem húzzátok a tigolyotokat, akkor az élbe nem fog rá menni a pirosra. Na de most nem mindegy, hogy jobb alsó forgatóval húzod, mekkorát húzol rajta, milyen erővel húzod, ez vigyétek el, hogy ez nem egy könnyű állás. Én nagyon sokszor láttam, hogy versenysütik és kimarad a piros. Mert nagyon-nagyon nem mindegy. Itt is az, hogy felütöd meg a golyót, jobb oldalát, akkor jobb kezepet is, vagy jobbal ütöd, teljesen máshol megy a golyó. Itt mindenféleképpen nagyot kell húzni. Én jobban ütném. Remélem nem tévedek, de majd a kommentben mondjátok meg, hogy jól ütném, vagy ha nem úgy van, akkor tényleg mondjátok. És most én mire kellene figyelni? Oké, beleállunk egy állásba, Bandi bácsi beleáll, az ő már pillanatokat összerakja, mert ő is egy veterán, mint a Dávid Gábor, tehát ők azért nem most kezdték, de én mondjuk beleállok, mint aki egy éve versenyzek, én nekem igazán kőkeményen gondolkoznom kell, hogy ezt itt hogy hozzam össze. És úgy gondolom, hogy ez a mezőnynek ez az állás, ami most van, ez a mezőnynek feladja a leckét. Még úgy is, hogy nagyon ügyesek vagytok, nagyon jók vagytok. Én ezt edzésen is sokat gyakorlom, és szerintem ez egy nagyon nehéz állás. Miért nehéz? Nem fát ütni nehéz belőle, vagy nem pirosat ütni olyan nehéz belőle, hanem az a nehéz ebből, ha akarunk pirosat, már pedig én úgy gondolom, hogy itt szerintem rá kell menni a pirosra, csak 4 pont, és meg lehet ütni. Tehát itt azt kell mérlegelni, és az a legnehezebb ebbe az állásba szerintem, hogy eltaláljuk a tempót. Most azt a tempót, hogy ebből nem maradjon állás. Na most ez higgyétek el, hogy nem könnyű. Ezt edzésen, nem tudom ki, hogy van vele, 10-ből kíváncsi lennék, hogy kiütné meg ezt mondjuk 5-ször úgy, hogy nem marad állás. Meglepődnétek, hogy statisztikailag ez nem egy könnyű állás. Most vannak kiemelkedőbb játékosok, akik lehet 10-ből megütik ezt 7-8-szor.
de úgy gondolom, hogy ez a mezőnynek ez egy nagyon nem könnyű állás. Mert a sárga golyót hova pozícionáljuk? Hova? Mondjátok meg nekem. Tehát ütünk egy pirosat, ugye? Meghúzzuk a miénket a pirosra, és a sárgát azt én úgy gondolom, meg majd figyeljétek, hogy Bandi bácsi is azt próbálja, amit én gondolok, hogy hátulról akarja, hogy vigyen fát. Most az, hogy hátulról vigyen egy fát, az egyszer rendben van. Na de most gondoljatok bele, hogyha azonnal visz egy fát, és a mi golyónk, a saját golyónk, az a pirosról, az a piros fele megy, igaz? Ha gyengén ütjük, akkor az a piros megfogja ott a mi golyónkat. Hát a fehér golyót. A sárga, ha a sárga kijebb megy, amikor elviszi mondjuk a 2-es, 3-as, 5-ös fát, és átmegy a fasornak a jobb oldalára, innen így szemből nézzük a videót, átmegy a jobb oldalára, akkor maradott egy tiszta állás. Még akkor is, ha a piros bezavar, de egy nyitott állás hagyunk a másiknak. Kíváncsian várom, hogy ezt Tímár András, mint aki nagyon régóta biliárdos és nagyon jó játékos, hogy oldja ezt meg, hogy én őszre leszek, én szoktam azt, hogy megpróbálom beállítani a fasorba, illetve játszom azt is, hogy próbálom a fasortól gyengébbre ütni. Ha még pirosra rámegyek, és nem lesz, a sárga nem visz fát, akkor sem marad állás. És ütöm gyengébben, és fasor, a cél az, hogy vagy fasor legyen, vagy fasor elé pozícionálom. Van, hogy akik ügyesek, azok meg tudják ütni, az biztos vagyok benne, hogy ez visz hátulról egy fát, és ők még lehet, hogy ügyesek, hogy amonnan is visz egy fát. Azt már végképp nem tudom, nekem az nehéz, és nem tudom azt, hogy kell lepozícionálni, hogy az jó legyen. Ez tudnotok kell, amikor saját garambót ütünk, akkor ott nagyon néz kiszámolni, hogy a mi golyónk az a pirosról hova fog pattanni. Hogy a saját garambónak ez a hátránya, hogy meg abból én úgy tudom, hogy általában marad is mindig állás. Én ezzel is szeretem. Na nézzük, ezt most jó, nagyon sok, le fogjátok venni a fejemet, hogy én ennyire belemegyek, ilyen mélyen lehet, de mindegy, írjátok meg kommentbe, hogy jó ez, hogy amit beszélek, vagy lehet, hogy nem kéne ennyire itt kifejteni a gondolatomat. Én úgy gondolom, hogy ez egy biliárd TV, és szerintem van alapja, hogyha többet beszélünk az állásokról. Na nézzük, majd mondjátok meg ti, hogy mi a jó. Hát nagyon-nagyon kíváncsi leszek. Most azt figyeljétek, hogy egy falról akarja Bandi bácsi, hátulról vigyen egy fát, vagy a másik oldalról is akar még egy fát, és az ő golyóját, hogy mennyire húzza meg jobbra alul, nézzük. Lassítani fogom, figyeljetek. Oké. Éles nyesést láthattok. Ez azt jelenti, hogy a célgolyót nagyon-nagyon vékonyan találta meg Bandi bácsi. És egyből rányesít, meglepő lenne. Ez pedig eddig úgy megy, ahogy én gondoltam, pirosra megy az övé pedig hátulról kéne vigyen fát. Nézzük! Nézzétek azt a húzást, milyen precíz kivitelezés. Gyönyörű, ott a piros, és most jön a kulcs. Na vajon mi lesz a sárgával? Mi lesz a sárgával, srácok? Meg tudja Bandi bácsi úgy lökni, hogy ez a sárga jó, az úgy álljon meg, hogy ne maradjon állás. Beállítja a fasorba, vagy kimegy hosszúra, amitől én mindig félek. Vagy megáll a fasor előtt, úgy, hogy nem marad állás a fehér golyónak. Mármint Püski Sándornak. Már úgy izgulok, hogy a kameraképen azon össze-vissza mozog, de nem baj már. Nézzük. A lepattanás, nem tudom, beszéltem, mert borzasztó fontos. Mindig vigyázni, amikor saját garambót húztak, mert onnan megpattintja a fehér, rápattan a pirosra, és pirosról pattan a tietek, és már is benne vagytok a rossz pontba. Mint láttátok, a Bandi bácsinak a 15 hibás pontja ugyanez volt. Tehát én úgy gondolom, hogy ezért már nem szabad kétszer üttetni, hogy hátulról is vigyen, mert a pirosról lepattan millió rossz. Tehát az, hogy hátulról vigyen, az így ki van elemezve, szerintem már nem jó.
Úgyhogy ennek nincs más opciója, csak amit elmondtam. Vagy gyengén fasorba, vagy egy nagyon-nagyon picit vékonyan elé, túl nem szabad tolni, az hiba szerintem, de nézzük. Azt te neki láttátok! Érdekes. Érdekes dobás, de szerintem nagyon jó, hogy ezt a dobást így ennyiszer átbeszéljük, és így, mert mi volt megint a tanulság? Bondi csak volt 2 lökése a 15 pontot, amikor adta, akkor megint az volt, hogy ráütött a pirosra, és ott a pirosról lepattant, és tus lett, és 15 hiba volt. Megint volt egy olyan hiba, amikor a pirosról lepattant, a figyeltetek, a hajszállal ment el mellette. Szerintem ezeket kiküszöbölni csak is egy módon lehet, az, amit én jónak látok és jónak gondolok, most már határozottan. Gyengén húzzuk, pörgetve a golyót pirosra, és megpróbálni egy gyengébb tempót ütni. Legrosszabb esetben 4 pont fasor előtt megáll hibátlan a játék. Erősebb, ez így most. Tehát az a baj az erős játékkal, hogy nem tudjuk, hogy hol áll meg. Nem tudjuk, hol áll meg, tehát lepattan a pirosról, és marad állás szerintem. Na jó, nézzük, 9 pont beírva. Persze ezt most biztos gondoljátok, hogy jaj, hogy ez olyan könnyű, de biztos, hogy meg lehet ütni. Én nem mondom azt, hogy ez egy könnyű, de már mondtam előre, hogy ez egy nagyon nehéz állásra, figyeltetek. De úgy gondolom, hogy ha sokat gyakoroltak és sokat fejlesztek a játékot, akkor egyszerűen, és ha jól gondoljátok fejbe meg, hogy melyik állástak mi az, hogy mit kell belőle ütni, 80-90%-ában már biztos, hogy tudjátok, de higgyétek el, vannak még olyan állások, amikor főleg ezek a pirosas, lepattalós állások szerintem egyik legnehezebbek a biliárdban amúgy. Oké, 9 pont, mi volt ez, hova ütött? Azt mondja, hogy golyóra ügye, Bandivácsi golyóra. És 9. Írunk. Nem tudom, hogy hogy a videó, de ez jó hosszú videó lett, úgyhogy elnézést srácok, de még csak fél pályánál túl sokat beszélek. Na. Ott kis kört fog ütni valószínű a Sándor. Ugye az a taktika megint, hogy az övét viszi a sarok fele, és akkor nagyon nyújtani itt nem nagyon tudja a piros fele lehúzni, de nem tudom, hogy a pirosat itt ebből a szögből be lehet-e ütni, azt lehet jobban látjátok, inkább picit rövidre állna amúgy. Mondjuk hát persze meg lehet nyújtani, csak ha nagyon megnyújtsuk, akkor a miénket hogy tudjuk föltolni a sarokba. Mert ez az lenne a jó amúgy, hogy igaz, kicsit nyújtunk rajta, és talán az 5-ös fához ütjük, az 5-8, és ahol ide próbálnánk, nem tudom, így a videó persze nem adja vissza, nincsenek olyan kamerálás, amiből ezt meg lehetne mondani, hogy most a 8-ra és a piroshoz ide lehetne helyezni mondjuk a fehér golyót, de valami ilyen gondolatok vannak nekem ilyenkor, amikor beleállok egy ilyen állásba, már nézem, hogy a fehér golyót tudom-e helyezni ide mondjuk a sárgához, illetve nagyon-nagyon fontos, hogy a sárga az a sarok körül álljon meg. Mármint bocsánat, a fehér ide a bal alsóba, a sárga, az pedig a jobb felső menjen, nézzük. Most arról kíváncsi, mennyit nyújt rajta a Sándor amúgy, és most megnézzük a saját golyóját, hogy megy. Nem tudom, szoktatok-e ti ilyet, hogy így néztek a játékot, mert oké, hogy most van olyan felület, hogy visszamutatják nekünk a lökéseket, de ezekből tanultok sokat, amikor a saját golyót figyelni kell, merre megy. Láttad? Láttátok? Ez rövid lett szerintem így, első körben. Az első körben az már az élben nem megy oda ebbe a sarokba, és onnan ez már nem fog jönni vissza. Tehát ez olyan, minthogyha hát túl nem nyújtotta, ugye? Tehát ezek szerint olyan rövid lett, igen, tehát olyan vékony lett a találat, hogy röviden forog a fehér, azt hiszem így van. Nem, és hossz, nem. Hoppá. Az igen. Hosszú is lett. Még hosszú is lett. Ja, értem. Tehát annyira vékonyan ütötte, hogy így van. Tehát azért tudott ekkorát nyújtani, mert annyira vékony ütötte, egyértelmű persze. És akkor viszont így nem az 5-ös fánál kezdi a fehér golyó vigye a fát, hanem túljött, mivel hosszú lett egy kicsit, és de viszont a piroshoz áll, és oda megy az a piroshoz, akkor ez szép dobás lesz. Aha, nézzétek csak! Egy kicsi hiba volt benne. De viszont
Viszont az ő golyója az nem lett jól pozícionálva. 1-0-8. Visszatekerjük, jó, egy picit nem maragszatok itt valamit, meg akarok nézni még, ez nem jó itt nekem valami. Hogy állt ez? Hol volt? Jaj. Jaj. Mindegy, megyünk itt, jó? Most már nem tudom, hogy hol a part, jó visszatekertem valószínű. Ez volt, nem bírom jobban, sajnos nem bírom pontosabban tekerni, sajnos. Nem tudom, hogy lehet. Innen nem bírom a 11.08-tól visszahúzni, mindig visszamegy 11 óra, 6.49, ide megy, nem bírom jobban. Nem bírom, hogy ne tekerjen ennyit, tehát ez a lényeg. Hát, ez jó, visszamentem. 36 valami nem jó. Nagyon, ennyire visszatekertem. Srácok, mi? Kedves nézőjeim, de hogy tekeredett ez ennyire vissza? Ja. Oké, mindjárt jönni fog egy picit, ezt nézzétek el, nekem muszáj visszatekerjem. Itt volt rövid, 47-29, nálam 56-29, és mindjárt jön akkor szerintem egy-két lökésen belül. Ezt meg akarom nézni azt, hogy az ő golyója, az miért jött ennyire ki, a Püski Sándor golyója. Azt akarom megnézni, hogy az ő golyója, itt van, itt, na de jó, itt vagyunk, megérkeztünk a célhoz. Na! Én most csak a sárga golyót fogom figyelni, és az a baj, hogy nem tudja annyira lent ütni, mert ragad a falhoz. Lejjebb tudná ütni, akkor egy picit lehetne lassítani a golyónak a tempóján. Aztán szoktunk azért ezzel csalogatni, hogy ha egy mód van rá, akkor ott ütjük, hogy lassítjuk a golyónak a forgását, ha egy kicsit lejjebb üssük. Most itt az a baj, nem tudja lejjebb ütni. De nézzük akkor a sárgának az útját, az érdekel engem. A fehéret az már tudom idén a piroshoz, azt hiszem 2 fát visz. A sárga elmegy jobbra, figyeljétek. Pont a Bandi bácsi benne van a képben. Bandi bácsi, kérlek szépen, tessék már arrébb menni. Jó, nem látjuk egyelőre a sárgát, de most se látom. Most a sárga. Ja, értem. Ez sem egy vonalba ment. Nagyon picit adtok egy kis jobb forgatót neki, akkor a faltól az jobbra fog eltérni, úgyhogy fölfele húzzuk. Úgy gondolom. És tempó. Nézzük a tempónak az erősségét. Nézzük azt, hogy ha egy kicsit gyengébben ütötte volna, akkor azt kell most megnézni, hogy a sárga golyó, ha egy picit gyengébben üt, akkor a sárga golyó ott marad a sarok közelébe. Most ez érdekel engem. Figyeljétek csak. Hát, ez mindenhogy kijön. Mert ebből valahogy én nem tudom, én szoktam ezt ütni, és jobban beszokott menni a sarok fele. Hogy ez azért nézem egyszer meg, hogy miért jön ki az a golyó, pedig ez olyan jól lát, nem? Csak az, hogy nagyon vékony lett, és nagyon nagy utat kellett megtenni a fehérnek, hogy mivel hosszú lett, és ezáltal, mivel hosszabb utat tesz meg, a fehér így a sárga is többet tud menni. Hát, egy hülyeséget mondtam, na. Akkor is a sárga, hogy nagyon kijött. Na jó. Nem lettem nagyon okosabb amúgy. Nem lettem nagyon okosabb. Hogy ezt hogy lehetett volna megoldani amúgy. Mert azért ez biztos, hogy sok mindenkit érdekel, hogy ez ilyen állásban az jó lenne, hogyha nézzétek meg. Tessék. Ha mondjuk itt miért jó az elemzős videó, miért jó a Biliard TV csatornája, pont ezért. Ebből az állásból most fogadás kellett volna kössek, hogy abból marad a dupla, azt mondtam, hogy ebből nem fog maradni dupla, mert egyszerűen nem maradhat. Nem. Szerintem az volt a bajom úgy, hogy vékony volt. Biztos vagyok benne. Mivel vékony volt, gyorsabban
lepattant róla, nem? És akkor gyorsabban tudott mozogni a golyó, hogy vékony lett, mert ha vastagabb, akkor nem tudom. Hát ezt majd valami okos írja már meg nekem, hogy ezt hogy lehetett volna máshogy, de szerintem nem szabad neki jön a sárga, én akkor is így gondolom amúgy. És azért ez egy nézdelmű maradt belőle. Kettőt beírtam, 56-31, jó írom? Jó. Oké, ez amit beszéltünk, csak rövid ne legyen. Piros zavarja a Bandi bácsinak a kezét, látjátok, hogy leteszi a kezét a könyökénél már, ott a piros, azért mondom, hogy nagyon sokszor pozícionáljátok úgy, ha egy mód van rá, hogy a piros az minél közelebb, tervezzétek, hogy megállna a golyó, nem kell, hogy teljesen ráragadjon, elég, hogyha csak zavar. Ez most pont zavarja van ez most tudjátok bele, hogyha ez a piros golyó egy kicsit arrébb van, akkor egy teljesen kényelmes lökést tud meglökni a Bandi bácsi, de jelen pillanatban zavarja is kész, tehát most lehet, hogy meg tudja lökni, de egy biztos, hogy ez mindenkit zavar, amikor a kezünket normálisan nem tudjuk lehelyezni az asztalra. Gyengén üti. Gyengén üti, nézzük. Igen, amit mondtam, meg kicsit hosszabb lehet, rövid nem, és hát ez gyönyörű volt. Szép. Ez gyönyörű volt, Bandi bácsi. Az nagyon gyönyörű dobás volt. Ez igen. Hát igen, aki tud nyesni, az a nyesés nagy fegyver. Jó. Oké. 66-31-nél állunk egyenlőre. Bandi bácsi vezet. Megnézem már, várjátok, hogy állunk amúgy, hogy megy itt egyáltalán a stream, vagy nem megy? Srácok, mondjatok valamit. Élő. Megy a közvetítés, jól van. Nincs akkora baj. Na! Következő helyzet. Hát ezt az állást ezt nem hiszem, hogy bármelyikük annyira szereti. Nem tudom, hogy ez Garufára jó-e. Olaszok iszonyat pontossággal ütik ezeket az állásokat, csodálom őket. Nem tudom, hogy a gyémántból számolják ki, mert gyémántból ki lehet számolni, akik ügyesek, tudnak gyémántot számolni. Gyémánt az, amikor az asztal körül pontosan meg van határozva, hogy hosszú oldalon ennyi gyémánt, rövidebb oldalon, rövid falon ennyi gyémánt, és akkor ebből ki lehet számolni pontosan hova kell ütni. Most ez komolyabb szintű játékosok, ezt már mondjuk az olaszok azt biztos, hogy ki tudják számolni. És szerintem számolják is. De mivel én még olasz sem játszottam, igaz, hogy szeretnék majd. Terve van, hogy az olasz játékkal szeretnék megismerkedni, mert nekem az a biliárdnak a fellegvára, amit azok művelnek, azok az olasz játékosok az olasz játékban, ahhoz nem fér semmi, de ők irodalmatlan pontosítik ezt a garufát. Mi nálunk itt ütögetjük ezt a garufát. A garufát, aki nem tudná, az azt jelenti, hogy most sárgolyóval megütjük a hosszú falat, és nagy balforgatóval ütjük, és a rövid falról majdnem egyenesbe kell jönni a golyónak. Egyszerűen nagyon nehéz ütés. Magyar élvonalban szerintem nagyon kevés ember tudja megütni jól. Legtöbben próbálgatjuk, de rövid, de hosszú. Ha úgy van, akkor azért ütjük ezt a garufát, hogy ne maradjon állás. De úgy igazán jól eltalálni, szerintem nem sokan tudjuk. Pár ember tudnék mondani, akik sokkal nagyobb százalékban ők sem mindig tudják, mert nekik is nagyon-nagyon nehéz, de nagyobb pontossággal ütik, mint a mezőny. Na most én úgy látom, hogy ez arra áll. Hát a rövid part az szerintem életveszélyes. Ezeket most végfalra felütni, ez lehet ütni azt, hogy keményebben ütik, vannak egy ütés kombináció érdekes, amikor rövidebbre ütik, és az övéket a jobb célgolyóról jobbra lefordul a saját golyójuk, és akkor a fehér golyó az pedig innen a hátsó sarokból tud vinni 10-et. Szoktam nézni dupla buzerán, amikor ezeket ütögetik. Egyszerűen ilyet még régen amúgy ezt az állást én nem is gondoltam, lehet így ütni. Én edzéseken próbáltam gyakorolni, de valahogy nem fér az én játékomba, az én játékstílusomhoz ez a röviden ütöm, és majd keményebben, nem az én játékom, én szeretem venni a golyót.
és, és ezért én röviden ezt biztos nem ütném. Ha hosszabbra ütnénk, akkor jobb forgatóval ütnénk, és akkor egy ilyen kontrával szoktuk mondani. Próbálnám visszanyesni a fára, de az is egy nagyon-nagyon nehéz játék. Illetve van még egy bal oldalt, egy hosszú falon oldalra, például most hirtelen nem tudom milyen Józsi bácsi, azt hiszem Csabán játszik, de ott Józsi, de lehet, hogy nem jól mondom, szerintem nem. Mindegy, őtőle már láttam több videóban, amit elemeztem, még mielőtt ez a csatorna elkészült, és ő ezt többször megütötte, hogy valahogy ezt megütik keresztbe, és rövid falról 15. Nem tudom, elképesztő dobás, de vannak játékosok, akik ebből ilyeneket ki tudnak találni, és meg tudják ütni. Ő többször üti azt, úgyhogy ő ezt megtanulta ütni. Tőle többször láttam már ebből 4-5 fát is. Én maradnék a garufánál, ez a lényeg, az talán a legbiztosabb. Rövidebb, hosszabbra is bújtatok. Nézzük, hogy Püski Sándor mit fog választani. Sándorról tudni kell, hogy aki nem ismerné, hogy nagyon-nagyon az egyik legjobb falas játékos, szokták mondani, hogy Buzarából gyomán lehet az egyik legjobb. Úgyhogy ő ezeket a falas játékot nagyon ügyesen üti. Nézzük, hogy ebből mit hoz ki. Hopp, ezt felfele ütötte, Végbuzera, mi? Nézzük. Na, amit mondtam. Hát ez nagy dobás. Nagy. Látjátok, a 2 gól jön le erősen. Hát nekem ez nehéz, de nem tudom, a garufa lehet, hogy nem ment el. Lehet, hogy nem ment garufára, vagy nem ártott neki, kényelmesen belelógott a fa, ezt nem tudom minden, nem láttam, de én mondjuk azt hittem volna, de nem különbözőek vagyunk, különböző gondolatok vannak a fejünkben, máshogy látjuk több állást, meg több állásból több mindent ki lehet hozni, ez egyértelmű, nincs az csak oda az a jó. Na nézzük, itt most megint egy duplát próbál meg Bandi bácsi, nagyon fontos dolog, 66-36 az állás, duplát leüti, az akkor nagyon-nagyon nagy forral fog vezetni. Úgy gondolom, hogy ez jelen pillanatban itt most egy ilyen kulcs momentum a partiban, én úgy gondolnám, mert ha ez összejön neki, akkor egyértelműen igen, akkor ebből már nagyon meg fog indulni, és sok lesz a for. Nézzük. Gyönyörűen húzza a pirosat. Na hát ez meg a másik, amikor annyira akarjuk a piros golyót, ezt biztos ti is tudjátok, hogy annyira koncentrálunk a pirosra, akkor nagyon sokszor sajnos nincsen fa. De ez mind azért van, mert a fejünkben egyszerűen annyira akarjuk a pirosat, hogy a célgolyót nem jól ütjük meg. Én nagyon sokszor ilyenkor szoktam azt, hogy elengedem a pirosat. És mérlegelek, hogy most rámegyek a pirosra és nem lesz fa, vagy inkább elengedem a pirosat és megpróbálom csak a fára menni, mert tudom, a kettőt összehoz egyszerűen nem tudom. És én döntéseket szoktam hozni, és van, hogy elengedem a pirosat és csak a fára megyek, mert abban van a több pont. És mindenki döntse el maga, hogy kinek mi a jó, hogy most üt egy biztos 4-et, és ha úgy van, akkor meg tudja ütni a fát is, az a legjobb. De ha úgy érztek, hogy a 2 nehéz, egyszerűen el kell engedni a garambót és kész, és maradjon a fa, én szerintem. Jó, ez 4 volt, ugye? 4 volt, közben itt annyira, hogy már nem nagyon vezetek semmit, nem is írok, csak beszélek, tök jó amúgy. Következő videóban lehet nem is fog csak beszélni. Úgy döntöttem. Oké. Elképesztő ebben az elemzésben úgy, hogy mennyire ki lehet így elemezni a játékot. Szerintem egy jó dolog. Jól élvezem ezt amúgy, és még itt vagytok velem ti is, köszönöm nektek, hogy végighallgatjátok a sok gondolatomat, és együtt nézhetjük meg, hogy a 2 játékos milyen állásokat hagy, hol hibázik, szerintem tök jó dolog. Na ez megint, sárgát hova fogja vinni? Pirosról, hogy pattal a fehér golyó, nagyon nehéz játék ez a magyar százas, ezért szép játék. Na, most egy kicsit megállítom a videót, és mindenki most egy kicsit gondolkodjon el rajta, hogy ez megint egy nem olyan könnyű ásokat hagynak egymásnak, ezek a tipikus azok az ások, be lehet gabajodni.
Bandi bácsinak kétszer volt ilyen állása, egyszer adott 15-öt, egyszer meg pont elment a ketteset, mind a kétszer lepattan a piros golyótól. Nem tudom. Na mindegy, mindenki egy picikét megállítom még egyszer a videót, csendben is maradok, és mindenki egy kicsit mélyül el ebbe az állásba, hogy ki mit csinálná, de fejetek be, próbáljátok megfogalmazni, meg összehozni, hogy akkor ti golyótokat hova visztek. Tehát fehér golyó eltalálja, legyen-e piros, piros legyen, a pirosról a fehér nagyjából merre kéne, hogy menjen, nem kezd pontosan, nem tudjuk megmondani úgyse nagyjából, és akkor a sárga golyó az merre menjen. És próbáljátok most vizionálni, hogy most vizuálisan hova kéne érkezni a golyóknak. Na ez komoly. Kicsit várok egy 5-10 másodperc, aztán indítom a videót, jó? Ha megvan, akkor indítjuk. Oké, indítom. Nézzük Sándor, hogy ezt szereted meg. Ráment a pirosra. Hét jó volt, igaz? Nem volt egyszerű. Oké, 7 jó. Mennyi az állás? 70, 43, ugye így van. Nem volt egy egyszerű a Sándornak a lökése megint az, hogy nem tudjuk kontrollálni, hogy hol fog meg a sárgolyó, és megint a pirosról lepattan, nem volt könnyás. Na hát itt egy egyszerűbb, amit már nem kell nagyon beszélni, ez egy egyszerű nem egyszerű, ez egy sarokállás, mire törekszünk, vigyen 8-at, 10-et, 11-et, és a tempója jó legyen, és a fasor jobb és a bal oldalán álljon meg a két golyó. Ez a cél. Azt gondolom, hogy ez ezen a szinten egy egyszerű játék, ezeket ki kell használni, minimum 2 fát kell beleütni ezen a szinten, meg már főleg. Gyönyörű, Bandi bácsi, ez igen. Egy fa lett, de viszont az a tempó az nagyon ott van. Egy 3-as az meg is van. Miért ott van az ügy? Majd a végén ezt itt át kell variálni valamit, nem jó. Nagyon-nagyon rámentem most a partinak az elemzésére. A statisztikai rész annyira nem volt fontos számomra, most inkább az, hogy a két fiú úgy csinál egymással, hogy milyen állásokat hagynak, megállítom. 0 volt, ugye? 0 és... Jó, hogy állunk 73-43, jó. Saját golyót tessék figyelni, a fehér golyót. A fehér golyóval fog menni, figyeljétek. Nem a sárgát figyeljük, az egy dolog, a fehéret. Figyeljétek a fehéret? Mennyire fog a 2-es fától fölfele menni, nézzük. Már is térül el. Már is megy a 2-es fa mellett el. Nagyon vigyáznak azok a jó biliárdosok, hogy véletlen sem menjen bele a fába. Szépen síberrel ütik és viszik arra, a farssal viszik egészen a sarok fele, és egy gyűrű dobás. Az szép! Az mesteri! Nézzétek csak! Kész! Le a piroshoz, szép! Hát ez így kell. Oda van a piroshoz helyezve. Gyönyörű. Mesteri dobás. Azt hiszem, hogy ez nem is lehet, ezt nem is tudom, hogy lehetne szebben megfogalmazni, hogy ezt hűha, ez óriási megoldás volt, valahogy így. Vagy ez már a magas szintű technika és játék intelligencia, valahogy így. Vagy hogy fogalmazzak még. Ilyet nem látunk minden nap. Úgyhogy igen, most egy párszor megfogalmaztam, mert tetszett nagyon. Jó, 5. Sokan úgy mondjátok, hogy lehet, hogy ez egy egyszerű ütés, de nem az amúgy, egyik ütés sem egyszerű. És az, amikor fát kell ütni, és pozícionálni kell, és egyik sarokból áttenni a másikhoz, a piroshoz, mert ez minden csak nem egyszerű. Úgyhogy ezek nagy elismerést érdemelnek, akik ilyen szépen meg tudnak ütni állásokat, legyen az most Tímár András, vagy egy OBR, most nincs jelentősége, félreértsetek. Bárki lehet az, aki ilyet üt, az jól megüti a golyót, és kész, ügyes volt. Oké.
Nézzük, 78-43, az író az ügyesen ír. Golyóra ment. Sándor nem nagyon kontrollálta a dolgokat, egy kicsikét belevágott. Beleütött egy kicsit keményebben. Na, következő helyzet, előtte áll a piros. Megint nem könnyű helyzet. Amikor ezeket Bandbács szeretgeti ezeket beütögetni, szoktam figyelni amúgy. Hogy a két golyó egymás mellett áll, akkor falra ütés. Pici kis kontraforgatóval tudja nyújtani szépen, azokat szoktam nagyon pontosan üti amúgy. Kíváncsi, hogy ezt hogy üti meg, de szerintem ez nagyon nehéz. Ha ezt falra kell ütni, ez falról, hogy vigyázz srácok, ez magam nevébe tudok beszélni. Mondjuk attól függ, hogyha ezt tudja úgy ütni, hogy a sarokba, és akkor úgy oldalról, az egy kicsit könnyebb. De ha a piros annyira benne van, akkor csak egy hosszú falról találni, így pattintani, és úgy vigyen oldalról, azt már úgy gondolom, hogy az nehezebb. Andi bácsi is gondolkozik, nézzétek, megnézi a pirosat, egy mód van rá, nem szeretné falazni ő se. Én úgy látom, hogy mit üt? Sarkot? Sarkot üt? Srácok, mi lesz ebből? Duplára üti? Na ne! Én úgy látom, mintha duplára ütné. Létezik? Hát nem a sarokra fogja rá, sarokra? Na nézzük, kíváncsian várom, hogy mi lesz ebből. Fehér golyó lepattanását a faltól figyeljük. Aha, nem semmi. Hát itt csalnak azok, így azért nehéz ezt. Nem gondoltam, hogy ennyire látja. Ajajajajajajaj, hogy ennyire látta. Ha? Így igen. Így nem volt rossz dobás. Gondoltam, hogy ennyire látszik ez. Ezt nem bírt csak balra. Igen. Nézzük már ezt a falastat, hogy ott mi történt, hogy nézzük ezt a nagy statisztikát, nyomjuk be. Elbújok. És 53%. Na, hát ez most már jobbnak tűnik. Lehet, hogy kicsi volt még a minta, azért volt 100, nem tudom, de az a 100-on ott nem nagyon lehetett volna. Most beállt, úgyhogy most már ezek jobbnak tűnnek ezek a számadatok. De majd átnézem én ezt, hogy pontosan ott jó legyen. Na, miről is beszélünk itt is egy kicsit. Hát egyelőre ez pillanat után nézek pontosabban. A Sándornak a direkt pont átlagát nézem, hogy az nagyon gyenge sajnos. Ezen a meccsen keresztül nagyon. Nézzétek meg, a Bandi bácsi 5,7-et hoz. Majdnem 6 pontokat üt be ütésenként, amikor golyót talál. A Sanyi sajnos a Sándor csak 2,4-et felét hozza. Falas játéka is Bandi bácsinak 3,4, ami már nagyon jó, a 2,1 megint átlag alatt vagyunk. A falas találati arány az 53%, de itt ezt majd megnézem, mert szerintem nem lesz annyi. Nem tudom, hogy ott azzal mi történt. Valami nem jól lett beírva. Meg fogom nézni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, de pedig jó gyerekek, jó. Jó srácok, jó. 53% a falas, tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dobás van, és 1, 2, 3, 2, 3, 4, 1, 0, 3. Itt soknak találom. Na majd mindegy, ezt majd a végén ezt lefuttatom, hogy itt mi történik, de kevesebbnek kell lenni, mint 53%. Meglepő amúgy. Nem baj. Most jönnek ki a hibák még a teszt videókba. Na, 31-25-be is belekukkantok egy pillanat. Most találti arány, a másik játékos 1, 2, 3, 4, 5-öt látok, a stimmelés. 4. 4,31%, igen.
Pillanatot várjatok csak. Jó, na. Ezeket majd még én kielemzem pontosan. Nézzük tovább. Legnagyobb lökések bennem. Ops, ott hagyott pont erről, tudjátok, szoktam beszélni. Ez 42 pont, nem semmi. Timár Andrásnak pedig 0. Üres lökés 2. Büski Sándornál 8. 8 üres lökése van a Sanyinak, még a Timár Andráshoz csak 2. Az a 6 az azért elég nagy diffi. Hiba pont 15, 0. Sanyi nem adott. Az viszont nagyon jó. Direkt lökések száma. Ezt látjuk. Jó, menjünk tovább. Pontarány gyengébb egyértelműen látszik. És a direkt egyértelműen itt ez a parti, az a golyós játéknál megy el, hogy Sanyi többet hibázik, több üreset üt, és Bandi bácsinak ütős állásai maradnak, és abból az ütős állásból 5,7 pontokat hoz még Püsi Sándor 2,4-et, tehát gyorsan bennem van, hogy mi a probléma. Nézzük tovább. Felelje meg, 4 hibát láttam. Látok, valahol kéne, valahol itt vagyok. Igen, jó. Kettest ütött Bandi bácsi. És... Jaj. Jó van, írva, nézzük. 82-53. Jaj. Mit írtam el? Nem írtam be valamit. Mi? Eldumáltam. Nem 4 nem lett beírva. 4 amoda írtam, és mi van itt? Minden egyes statisztikálandésemkor valami, vagy az íróval, megint én hibázok. Hát mondjuk, mert most amennyit beszéltem, nem csinálom, már valamit rossz helyre írtam be, de úgy tűnik, hogy a 4-et én írtam, 4-et rossz helyre. Negye meg. Nézzük vissza. Jó, beletekertem. Na, hülye gyerek. Na, srácok, ezt a videót lehet, hogy elrontottam. Látjátok egy kicsit, ez... Oké, fehér ütött, 78-49. Itt van 4 pont. Na várjatok, most Bandi bácsi ütött, nem? Bandi bácsi a fehér. Most 4-et kéne írni az írónak, nincs igazam? Nézzétek! Ha mennyi hiba lesz, jaj, 2 pont? Na? Várjatok! 78-49, 2 pont volt, igaz? Megvan a fejének, jó. Eddig jó. 2 pont, itt vagyunk. Itt valamit, ezt 4-et lehet, hogy írtam össze, valószínű. Nem. Na, menjünk tovább. Nézzük. Nálam más jött ki. Az érdekes lenne azért, hopp, itt igen, itt, itt igen, megvan, akkor hibáztam, oké, elnézést, itt így van, ezt én rontottam, itt, ja, 0 pont volt itt. Sándor írtott, ezt elbeszéltem, jó, akkor az író ügyesen írta. Így van. Igen. Azt mondja, hogy jó. Eddig jó. Na most. Aha. Jó. És most 2 pont. Na jó, oké, akkor én az író ügyes volt, én pedig rossz fele írtam azt a 4-et. Most állunk meg 86-49, jó. Mondtam, mondjuk ez a 4 az ahhoz az én hibám. Ők nem örülnék nekem a 2 tesz videó alatt, mind a 2 az író hibázna, inkább hibázzak én. Én a versenyben nem tudok belenyúlni. Az író bele tud.
Egy kvart, ami picit rövidre sikerült. 0 és 3-at adott, ugye? Fejérlek, jó, írtuk 89-49, jó. Kettes lett a sarokból. De végén még átnézem ezeket, amíg maradtok itt velem a videóba, hogy ezt a falas játékot, hogy ott miért nem jön ki az, amit én gondolok. Idáig minden jó volt, csak azért nem értem. Két teszti alatt jó volt, a harmadiknál meg valami elmozdul, hát ez nem mozdulhat el, ez nem úgy van. Na, ez nagyon rossz állásra, figyelitek. Srácok, ez a videó nagyon hosszú lett. Most már keveset beszélek, engedem a meccset, mert reggel mennem kell 20 órába dolgozni. Ez lehet, hogy más forrásanyag lesz. Én most már csendesen követem játékot. Oké. 91-49-nél vagyunk. Vándorlok. Gyönyörű. Hogy láttátok ezt a tizet? Jó Isten! Gyönyörű 10 volt. Nézzétek meg azt a tempót. Hát igen. Miről beszélni? Óriási dobás volt, óriási. Nem láttam ezt most. Mi történt? Na, 4, most az íróra figyelek egy kicsit, nem volt semmi. Ugye? Semmi nem volt. Húzza el Vanni bácsi a saját golyóját. Hármat itt a Sándor. Ez 352 jó van írva nála is, annyi nálam is, oké. Rövid lesz. Rövid lesz, de bújik. 0 pont. 44. lökésnél járunk. Sándor ezt a part egy kicsit úgy gondolom, itt most már feladta. Feladta ezt a... mi volt ez? Állj már meg! Azt nem áll meg a videó, de miért? Azt a felébe bele. Srácok, elbasztam. Már elhúztam. Hát most nem tudom, hol voltunk. Basszus, rossz gombot nyomtam. Hát nem egyszerű ezt összehozni. Most egy kis technikai malőr belehibáztam, meg akartam állítani és újítottam az egészet, úgyhogy van baj. Van baj. Nem tudom, visszabírod a tekerni, valahol itt jártunk. Hát nézzétek el nekem, legyetek szívesek, de 10 pontot akartam valahogy beírni, és mindjárt visszamegyek oda. Na, hol voltunk? Itt valahol? Elment a piros mellett. És Sanyi felemelte a kezét, ez a pillanat még megvan nekem. Majdnem visszatekertem, jó.
Itt elhúzza Bandi bácsi az övét, hát lefele a sarok fele, erre emlékszek? Jó, és mit csinál? 2-t? Jó, itt vagyunk, srácok, hát egy kicsit, egy pár perccel kitoltam. Igen, itt ütött 3-at, jó, még van, azt mondja, egy-két dobás, aztán megérkezünk oda, ahol voltunk. Nem bírom olyan finoman még ezeket a videókat úgy szabályozni, de majd valami megoldást erre is találok, valamit, mindenre van megoldás. Pontosabban tudjam képkockánként visszatekerni, mert csak nagyobbat tudok beletekerni. De meg fogom csinálni, biztos ígérem nektek. Jó, 0 pont, és itt hibázik Sándor, nem? Azt hiszem, ugye igen. Igen, itt ad 10 pontot, igen. Eddig jutottam, igen, felelje meg. 10 pont hiba, és akkor itt jön a fehér, na innentől itt. Lát. Szép. Nézzétek meg azt a tempógyilkos megint. Ez mi? 7. Hát ezt feladta. Ennyi volt. Igaz? 7 hiba volt, nem? Én úgy láttam. Hét hiba. Nálam az annyi. Meg is fogták a golyót. Na, nézzük akkor itt most egy picit még maradok benne a streamben, hogy ma akarok nézni, nem értem, itt mi volt ez. Négy, 5, 2, 3, nézzük a paneleket. És nem jó. Igen, így lesz jó. Oké, és most kéne, hogy én onnan eltűnjek, valahogy így. Nézzük, húha, nagyon nem jó itt. Hát a golyós, az látszik, 122-52 azért az a különbség, ez egyértelmű, direkt pontból jött, golyós ütésekből lett több. Valas pont átlag is sokkal jobb. 47-47%. Direkt találati arány, valas találati arány, ugye, hogy 11-11 körülökés volt. 47-47. 54 elhagyott pont, az nagyon sok. Cski Sándornak nagyon sok. Rengeteg üreset dobott. Bizony, és az 54 pont az rengeteg elhagyott pontba látjátok, a Piski Sándornál 54 pont elhagyott pont, Mandi bácsi büntette keményen. Igen. Túl sok üres állás, és túl sokat dobott üreset, és abból tudott építkezni Mandi bácsi. Bizony. 54 pont, illetve azokból ütögette az 54 pont, azok direktből lehettek legtöbb helyen. Az látszik, hogy abból volt a hiba, nagyon túl sokat dobott üreset. És úgy, hogy hiba pont 24-et írok be, ott annyi van beírva. Hát ez az ott hagyott pontokon mentem, és az ott hagyott pontokból jöttek a direkt pontátlagok. Egyértelmű az ütősbe. Sok-sok üres dobás, ebből állás maradt. Egyértelműen ez jön ki itt. A falast ezt még át fogom nézni, hogy mi történik, hogy miért annyi, az annyi. Értem, idáig jó volt, most mi történt ezzel, 4, 5, 6, 7, 8, ugye mennyi, 11. 10, 11-ből 2, 1-ből 3. Hát, hogy csak egy kicsit 0, 0, 0, 0. 3, ez jól van írva. 6, 5. Na nem tudom, ezt majd megnézzük. Na jó,
Na mindegy, srácok, millió köszönet. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Egyértelmű a statisztikából kijött, hogy mi volt a hiba, mi okozta a problémát, egyértelműen rengeteg üres játék, rengeteg üres, abban Bandi bácsi szépen mindig építkezni, üres dobásokból állás maradt, és azokat az állásokat, azokat a direkt pontokból sikerült neki kihozni a falas pontátlagból, és Bandi bácsi jó játszott, 3 pontot az nagyon jónak számít. Úgyhogy ez a falas találati arány, ezt most meg fogom nézni, itt mi történt. Jó, úgyhogy ennyi. Jó van, én azt gondolom, nagyon sokat elemeztem most a lökéseket. Majd nyugodtan írjátok meg, hogy tetszett ez a elemzős része, vagy nem. Akár majd, ha mondtok valamit, akkor tudni fogom, egyelőre még nem jött visszajelzés, úgyhogy egyelőre megyek a saját utamon. Ha majd mondtok valamit, akkor pedig majd próbálom úgy hozzáigazítani a streamet, illetve a Biliárd TV-t, hogy mindenkinek a lehető legjobb legyen. Ennyit tudok ígérni. Jó? Na. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Ez volt a Biliárd TV közvetítése a Magyar Bábus Biliárd 100-as játékából. Találkozunk a következő meccseken, a következő elemzéseknél, úgyhogy addig is jó gyakorlást kívánok mindenkinek. Sziasztok!